Képzeljük el magunkat, ahogyan egy forgalmas út mellett ülünk. Az elhaladó kocsik képviselik gondolatainkat és érzéseinket. Csak annyi a tennivalónk, hogy ott üljünk és nézzünk a kocsikat. Könnyű, ugye? De ami általában történik, az, hogy kicsit nyugtalannak érzük magunkat a forgalom miatt. Tehát az úttestre futunk, és megpróbáljuk megállítani a kocsikat. Vagy talán utána futunk egy néhánynak. Közben elfelejtjük, hogy a lényeg az volt, hogy csak ott üljünk és nézünk. Természetesen ez a sok rohangálás nyugtalanná teszi a testet és az elmét. Tehát az elme edzése arról szól, hogy megváltoztassuk beállítottságunkat az átaladó forgalommal szemben, azaz a gondolatokkal és érzelmekkel kapcsolatosan. Hogy megtanuljuk egy kis távolságról szemlélni a dolgokat. Amikor azt tesszük, megnyugvásra találunk. El fogjuk-e időnként felejteni a gyakorlat lényegét? Igen, ez előfordulhat. De ahogyan felismerjük, már vissza is ültünk az út oldalára, és újra csak nézzünk a fogalmat, testileg és lelkileg, teljes nyugodtságban. A lényeg, hogy nem kell megállítani azokat a gondolatokat, vagy megváltoztatni őket, vagy értékelni azokat. Helyette egyszerűen üljünk ott, az úttest oldalán, és csak figyeljük, hallgassuk, és megengedjük az elmének, hogy elazuljon a saját idejében, a saját módjában. Csak szállj rá egy pillanatot, helyezkedjél el kényelmesen. Emlékszel nyitott szemekkel, egy kellemes, enyhe fókusszal vedd észre a teret körülötted. És amikor készen állsz, szívj be egy néhány mély lélegzetet. Az orrodon keresztül belélegzel, és a szádon keresztül kilélegzel. Csak három vagy négy alkalommal. Emlékszel olyan hangosan, hogyha valaki melletted ülne, akkor képes lenne hallani, ahogyan lélegzel. És a következő kilélegzéssel csak gyengéden zárd be a szemeidet, és csak engedd meg, hogy a lélegzésed visszaálljon a normális természetes ritmusba.
lélegezz be, és ki az orrodon keresztül, és csak érezd a testednek súlyát, ahogyan neki nyomódik a széknek, vagy a padlóhoz alattad. Észreveszed az érintkezést, a talpait és a padló között. Aztán a kezeidet és a karjaidat, ahogyan nyugodnak a lábaidon vagy az öletben. És lassan egyre jobban észreveszed a teret, ami körülvesz téged. Észreveszed a hangokat, és újra nem igazán arról van szó, hogy figyelned kellene a hangokat, hanem csak enged, hogy hozzád érkezenek. Nem fontos, mennyire halk vagy hangosak ezek a hangok. Aztán visszahozod a figyelmedet a testedre. Ahogyan lassan végigvizsgálod fejedtől talpig. Elkezded észrevenni a különböző területeket, ahol elazultál, ahol feszült vagy. Elkezdesz egy képet kialakítani arról, hogyan érzi magát most a testet. Emlékszel, amikor az elme elvándorol, amikor észreveszed, hogy elvándorolt, csak gyengéden hozd vissza a figyelmedet azokhoz, a testi érzésekhez, miközben kezed észrevenni a lélegzésednek mozgását a testedben. Az emelkedés és a süllyedés érzését. Észreveszed, hol a testedben a legerősebb ez a mozgás, és felismered a lélegzésednek ritmusát. Aztán, amikor készen állsz, lassan kezd számolni a lélegzéseidet, ahogyan elhaladnak. És csak emlékezz azokra a kocsikra, ahogyan elhaladnak előtted.
engedd, hogy a gondolatok jöjjenek és menjenek. Csak az a dolguk, hogy ott üljünk az úttest oldalán. Abban a pillanatban, amikor észrevesszük, hogy el lettük sodorva, figyelmünk el lett vonva, kocsik által, a gondolataink által valahogyan, akkor csak gyengéden visszahúzok figyelmünket a lélegzés érzéséhez. És ha nem emlékszel a számra, ahol tartasz, akkor ez rendben van, és egynél újra kezded, és elszámolsz egészen 10-ig, tehát most ezt próbáld egy néhányszor. Emlékezz abban a pillanatban, ahogyan észreveszed, hogy elvándorolt az elme, egyszerűen visszahozod a figyelmedet, és annál a számnál folytatod, ahol abba hagytad. És most, csak egy pillanatra, engedj el mindent. Most engedd meg elmédnek, hogy tegye, amit szeretne. Ha gondolkozni akar, engedd. És semmit nem kell ellenőrizni. Aztán egyszerűen, gyengéden hozd vissza figyelmedet, vissza a testedhez, és azokhoz a testi érzésekhez, ahogyan a testet érinti a széket, vagy a padlót, a talpait a padlón, és a kezeit, és karjait a lábaidon. Csak vedd észre hangokat és illatokat. Visszahozod az elmédet a testi érzékelésekhez. Felismered a teret körülötted. És egyszerűen lassan kinyithatod a szemeidet, úgy, ahogyan neked jó.
kicsit nyújtózkodhatsz, ha kedved van hozzá, és hátradőlhetsz. Tehát, ma milyen volt a fogalom? Hogy érzed magad egy néhány perccel az előttiekhez képes? Nem értékelésről van szó, hanem arról, hogy észrevegyük a különbségeket. Emlékezz arra, hogy ebben a gyakorlatban a forgalom mennyisége, a kocsik száma nem igazán fontos. Inkább arról van szó, hogy hogyan viszonyulunk azokhoz a kocsikhoz, azokhoz a gondolatokhoz, és mennyire sikerül összeszednünk magunkat, amikor észrevesszük, hogy azok a gondolatok magukkal sodortak minket.